Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Pár hete megkeresett az Akko, hogy lenne kedvem kipróbálni tőlük egy TMR billentyűzetet. Mivel korábban már több termék is járt a cégtől nálam, ezért igent mondtam, és ők rögtön el is küldtek számomra egy Monsgeek M1 V5-öt, amit ma nagyon alaposan meg fogunk nézni. Bár a terméket az Akko biztosította, a vélemény, amit hallani fogtok, az teljes mértékben a sajátom. Mielőtt megnéznénk, hogy mit is tud a Monsgeek TMR billentyűzete, beszéljünk pár szót erről a technológiáról. Ha jelzitek kommentben és van rá igény, akkor később akár egy külön videót is készíthetek a témáról. Rengeteg információt található meg a neten, ahol a TMR és a Hall effect technológiát hasonlítják össze. Sokan eleve gyorsabbnak mondják a TMR-t, ezzel kapcsolatban viszont érdemes óvatosnak lenni. A gyakorlatban mindkettő érintkezésmentes, mágneses érzékelésre épül, és a tényleges késleltetés sokkal inkább a billentyűzet teljes hardveres és szoftveres megvalósítása határozza meg, mint maga az érzékelő típusa. Szóval a tömör lényeg, hogy itt is a mágnesesség játsza a főszerepet, ami számunkra igazán érdekes, hogy a TMR technológia egyik legnagyobb előnye az alacsony energiafogyasztás lesz. Ennek köszönhetően sokkal könnyebben megvalósítható a vezeték nélküli működés úgy, hogy közben az üzemidő is használható maradjon. Ezt a Monsgeek billentyűzete ki is használja, hiszen nem csak vezetékesen, hanem vezeték nélkül is használható lesz. Ezután a kis technológiai kitérő után pedig térjünk is vissza az M1 V5-re. Sajnálatos módon a termék fekete és zöld színeket használó doboza szállítása közben több helyen is megnyomódott. Szerencsére a kemény kartondoboz és a benne lévő vastag szivacsbetét jól védte a Monsgeek billentyűzetét, így az M1 V5 sértetlenül érkezett meg. A billentyűzet mellett egy szintén fekete kis dobozba kaptuk meg a tartozékokat, a szerszámokat, egy kábelt, egy vevőegységet, valamint egy használati útmutatót, ami főleg a billentyű kombinációk miatt lesz hasznos. Sajnos cserekíkepek ezúttal nem voltak a csomagban. Az M1 V5 egy 75%-os billentyűzet, amelynek teljes hossza 333 mm, szélessége 146 mm, a magassága pedig kíkepek nélkül 22 mm lesz. A tömege a CNC alumínium fémháznak köszönhetően körülbelül 1750 g. Ha megfordítjuk ezt a billentyűzetet, akkor a négy sarokba csúszásgátló gumitalpakat találunk, középen pedig a Monsgeek logó kapott helyet. A fekete fémház legérdekesebb tulajdonsága, hogy szerszámok nélkül is könnyen szétszedhető. Ehhez először a knobot kell eltávolítani, majd az úgynevezett ball catch rendszernek köszönhetően egyszerűen leemelhető a felső házrész. Így hozzáférünk a belső felépítéshez, ahol több rétegből álló szerkezetet találunk. Polikarbonát plétet, poron habréteget, valamint gasket mount felfüggesztést. Alul pedig 2 darab 4000 mAh haksi kapott helyet. Nekem kifejezetten tetszett ez a könnyen szétszerelhető kialakítás. Érdemes vásárláskor figyelni arra, hogy az M1 V5-ből milyen verziót választunk. A hozzám érkezett tesztpéldány egy kifejezetten mágneses switchekhez készült PCB-t kapott, amely nem kompatibilis a hagyományos 3 és 5 pines mechanikus kapcsolókkal. Ez ugye a PCB kialakításán is jól látszik. Elméletben léteznek hibrid megoldások is, amelyek többféle kapcsolótípust támogatnak, de ennél a verziónál a kialakítás kizárólag mágneses switchekre van optimalizálva. A PCB-n a Caps Lock gomb alatt találjuk meg a módváltó kapcsolót, amely 3 állású. Középső állásban a billentyűzet Windows kiosztással vezetékes módban működik. Az alsó állásban továbbra is a Microsoft operációs rendszerének a kiosztását használja, de már vezeték nélküli üzemmódba. A felső állás pedig a Mac kiosztást aktiválja vezeték nélküli használatra. Ezzel a megoldással már korábban is találkozhattunk más modelleknél is. Ott is azt mondtam, hogy ha valaki csak egy operációs rendszert használ, akkor ez kényelmes. Viszont több rendszer esetén kicsit macerás lehet minden váltásnál a Caps Lock alá benyúlni. Az M1 V5 hozzám az Akko Astroaim magnetic kapcsolóival felszerelve érkezett. A teljes út 3,5 mm, a kapcsoló kezdeti ellenállása pedig körülbelül 35 G-force. A felsőház polikarbonát, az alsó rész PA66, a stem pedig POM. A kapcsolók gyárlakkentek és használat közben kifejezetten sima érzetet biztosítottak.
A keycapek, ahogy azt láthatjátok, német feliratot kaptak, és a fényt nem fogják átengedni. A double shot keycapek kellően vastag fallal rendelkeznek, ami a hangkarakterben is jól hallható lesz majd. A cherry profilú kupakok enyhén érdes felületet kaptak, ami jó tapintást biztosít. A spacebarban nincs gyári csillapító kitöltés, ezt időnként a hangján is azért lehet majd hallani. A stabilizátorok szintén az Akko műhelyéből érkeztek, megfelelő kenést kaptak, és csavaros rögzítésüknek köszönhetően igény esetén cserélhetők. A spacebar környékén egy szilikonos csillapító betét is található, ami szintén hozzájárul a hangképzés finomításához. De hallgassuk is meg ezt a polikarbonát plate, Astro-Aim kapcsoló és Akko stabilizátor kombinációt. A billentyűzet jobb felső sarkában található egy masszív fém tekerőgomb, azaz knob. A felülete enyhén érdes, a tekerés pedig kellően taktilis, ez az egyik legjobb megoldás, amit az utóbbi időben láttam. A lenyomás funkcióval alapból a hangerőszabályzás és a fényerőállítás között lehet váltani. Én viszont a szoftver segítségével némításra állítottam az utóbbi funkciót át. A vezetékes üzemmódhoz és a töltéshez is szükségünk lesz majd a dobozban található fekete kábelre. Ez gumiborítást kapott, egyik vége USB-C, a másik pedig USB-A végződésű, és a billentyűzet hátuljának középen található csatlakozóba kell majd bedugni. Saját véleményem szerint ez inkább egy egyszerű kialakítású kábel, ami nem feltétlenül tükrözi a billentyűzet egyébként prémiumabb jellegét. Egy szőtt, textilborítású kábel jobban illene ez a kategóriához. Vezeték nélküli kapcsolatból Bluetooth 5.0-át, valamint egy 2,4 GHz-es módot is kapunk. A kettő között az FN gomb segítségével tudunk váltani, a konkrét billentyű kombinációkat pedig a képernyőn láthatjátok. Az aksi töltöttségéről szintén az FN Space kombinációval kapunk visszajelzést. Bár a TMR technológia egyik előnye az alacsony energiafogyasztás, az üzemidő nagyban függ a használattól. Ilyen például a beállított polling rate érték, valamint a háttérvilágítás fényereje is. A billentyűzet testre szabható a gyártó hivatalos oldaláról letölthető szoftverével, illetve böngészőn keresztül is. A szoftverben lehetőség van a billentyűk átállítására, makrok létrehozására, valamint a mágneses kapcsolók paraméterének finom hangolására is. Ilyen például a Rapid Trigger, a DKS és a különböző viselkedés alapú beállítások. Emellett módosítható az alvásidő és a polling rate érték is. Ugyanakkor ezen a téren még van hová fejlődni, különösen ha olyan rendszerekkel hasonlítjuk össze, mint a Wooting vagy a Keychron saját szoftveres megoldásai. Az M1V5 egy nagyon jól sikerült billentyűzet lett, kifejezetten tetszett a gépelési élmény, nagyon jó volt a masszív, könnyen szétszerelhető fémház és a jobb felső sarokban található nagyméretű knob. A TMR technológia és a nagy kapacitású aksi kombinációja megfelelő beállítások mellett kifejezetten jó vezeték nélküli üzemidőt eredményezhet. Papíron a billentyűzet nagyon erős nyers teljesítményt hoz, alacsony késleltetés, magas polling rate és gyors feldolgozás jellemzi. Ezek az értékek főleg specifikációban és a mérési eredményben mutatnak jól, a mindennapi használatban viszont ez inkább egy stabil, modern alapot jelent, nem pedig látványosan érzékelhető különbséget. Ha negatívumot kell említenem, akkor továbbra is a kábel egyszerűbb minőségét, illetve a szoftver megjelenését hoznám fel. Ha neked is megtetszett a billentyűzet, akkor meg tudod azt vásárolni az Akko és a Monzgeek hivatalos oldalán is. Érdemes a német raktárat választani, mert általában így gyorsabban megérkezik a rendelésed, és sokszor kedvezőbb is a szállítás. A videó leírásába pedig beteszem az M1V5 linkjét, amire ha kattintatok, akkor automatikusan 10% kedvezményt is kaptok vásárlás esetén.
Amikor az Akkó felkért erre a tesztre, én jeleztem nekik, hogy szeretném majd ezt a billentyűzetet köztetek kisorsolni, és ez következik most. A nyereményjátékban ezúttal is bárki részt vehet, mindössze annyi a kérésem, hogy iratkozz fel, lájkold ezt a videót, és hogyha tudsz, kövessél be X-en is. Ezután már csak egy dolgod lesz, beírni a videó alá a Monzgeek M1 vélt szavakat, ebből tudni fogom, hogy te szeretnél részt venni a sorsoláson, amit június 22-én hétfőn tartok majd meg, és ezúttal is csak a győztes kommentjére fogok válaszolni, akinek onnantól kezdve 48 órája lesz felvenni velem a kapcsolatot e-mailben, ahol majd megbeszéljük a részleteket, hogy a nyereményét személyesen vagy postai úton szeretné átvenni. Utóbbinak a költségeit ezúttal is én állom. Köszönöm az Akkónak, hogy biztosította ezt a billentyűzetet számomra, és hogy kisorsolhattam köztetek. Nektek, kedves nézőim, köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszett a videó. Ha igen, akkor találkozunk legközelebb is. Sziasztok!